Veszélybe kerülhet a védett üzemanyagár, ha az új kormány Brüsszel nyomására eltörli az intézkedést. Miközben Magyar Péter azzal kampányolt, hogy 480 forintos üzemanyagárat követelt az Orbán kormánytól, amikor elkezdett drágulni a benzin és a gázolaj. Tessék bevezetni egy benzinás topot 480 forinton. Így követelt Magyar Péter ellenzékből benzinás toppot. A leendő miniszterelnök még a kampányban, mikor geopolitikai válságok miatt megugrott az üzemanyagok ára, többször is arra szólította fel az Orbán kormányt, hogy vezessenek be 480 forintos árplafont a benzin árára. Maximáljátok 480 forintban a benzin árát. Próbáljátok meg, sikerülni fog. Magyar Péter mióta megnyerte a választást, hallgat ebben az ügyben, sőt miután múlt héten Brüsszelben tárgyalt, kötelezettségszegési eljárás indult Magyarország ellen a védett üzemanyagárak miatt, arra hivatkozva, hogy az diszkriminatív, ellentmond a szabad mozgásnak, és sérti az uniós első piac szabályait. Korábban Magyar Péter agrárszakértője már jelezte, hogy a Tisza kormánynak gyorsan teljesítenie kell a brüsszeli elvárásokat, és ez a védett üzemanyagárakat is érintené. Van teendő abban a vonatkozásban is, hogy a kormány, az Orbán kormány olyan népjóléti intézkedéseket hozott, amely hosszú távon nem fenntartható. Ilyen például az árréstop, ilyen az üzemanyagok hát úgymond védő ára. Ezt valamilyen formában zökkenőmentesen el kell kezdeni kivezetni. Valóban veszélybe kerülhet a védett üzemanyagár, ha az új kormány Brüsszel nyomására eltörli az intézkedést, vagy lehetővé teszi, hogy a külföldiek is kedvezményes áron tankoljanak, hívja fel a figyelmet a Magyar Nemzet. Alap szerint a kedvezmény kiterjesztése benzinturizmushoz és ellátási problémákhoz vezetne, míg eltörlése olyan drágulást hozna a kutakon, amely idővel a gazdaság valamennyi ágában jelentkezne. Az Európai Bizottság korábban 2 hónapos időt adott a magyar kormánynak a kettős árazás megszüntetésére. Maradunk a témánál, most kapcsoljuk a Világgazdaság újságíróját. Üdvözlöm, jó napot kívánok! A 480 forintos ígéret csak egy politikai eszköz volt a választók megnyerésére, vagy a Tisza párt szakértői valóban úgy számoltak, hogy ez kigazdálkodható? Jó napot kívánok én is! Nem szeretnék senkit se elkeseríteni, de azt gondolom, hogy a jelenlegi helyzetben 480 forintos üzemanyagáról képtelenség beszélni, nincs ennek semmilyen realitása. Az is egy nagyon fontos vívmány lenne, és teljesítmény, hogyha egyáltalán a jelenlegi rögzített árakat meg lehetne tartani a magyar gazdaságban. Azt gondolom, hogy egyébként a lakossági oldalról nézve ez abszolút indokolt, tehát azt látjuk, hogy az olajár masszívan $110 környéke fölött ragadt. Ebben a helyzetben kivezetni egyébként a rögzített árakat egy nagyon drasztikus drágulást jelentene a benzinkutakon. Literenkénti több mint 100 forintos eltérésről beszélünk a jelenlegi fix árakhoz képest. Ez lenne inkább a feladat, hogy valahogy ezt meg lehessen tartani. További árcsökkentésre semmilyen esélyt nem látok. Hogyan egyeztethető össze a 480 forintos ígéret a stratégiai üzemanyagkészletek szintjével? Igen, itt ez a kérdés, ez több tényezős. Egyrészt, ha valóban egy ennyire rendkívül alacsony árban gondolkodna a jelenlegi kormányzat, az mindenképpen azt jelenteni, hogy az import kiszorulna teljes mértékben Magyarországról, nem találnánk olyan kereskedőt, aki piaci alapon behozna üzemanyagot Magyarországra, így viszont csak a MOL-ra lehetne támaszkodni, illetve a stratégiai készletekre, amelyeknek a feltöltése egyébként folyamatos, de azért azt látni kell, hogy egy olyan fokú igény mutatkozna ez iránt az olcsó üzemanyagár iránt nemzetközi oldalról is, főleg, hogyha egyébként a brüsszeli javaslatot teljesíti az új magyar kormányzat, és egységes szintre hozza a külföldi és a magyar vásárlók árazását, hogy ez valószínűleg a stratégiai készleteknek az abszolút lenullázásához vezetne, és azt gondolom, hogy ez egy olyan biztonsági helyzetet teremtene a magyar gazdaság oldaláról, semmilyen tartalék nem maradna igazából a rendszerben, mert egy ilyen energiaválság idején kezelhetetlen lenne, kezelhetetlen problémát jelentene a nemzetgazdaság számára. Hecker Flóriánnak köszönjük, hogy a rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen.